Nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket Nisz Feri barátunk műhelyéből. Őt egyébként ismerhetitek már itt a csatornán, hiszen többek között például volt neki egy európai NASCAR autója, amit egyszer Csabi kipróbált, de nagyon sok rendezvényen is velünk van, és nagyon sok olyan szuper gépjárművel van megáldva az ő csapata, amik önmagukban is különlegesek, amelyeket ők építenek, szervizelnek, működtetnek, és hát ne felejtsük el, hogy azért Feri autóversenyző is volt az íze véget, tehát nem szúrja a hátát a kormány. És egy olyan projekttel talált meg most bennünket, amely építésnek az életét végig fogjuk követni, ami azt gondolom, hogy, miután én már beszélgettem vele, ami azt gondolom, hogy egy nagyon komoly mérföldköve lesz a magyar autózásnak, és nagyon boldog vagyok, hogy erről mi számolhatunk be. És ennek az építésnek, ha nem is a legelején vagyunk, de az első részeinél ahhoz képest, hogy mindjárt megjelenik Feri is a háttérben, és mindjárt megjelenik az az autó is, amiről egyébként szó van, és ez nem más, szia Feri! Sziasztok! Ez nem más, mint egy E30-es M3-as. Még így ebben a formájában nem biztos, hogy mindenki megismerné, de nekem elhihetitek, hogy az. Viszont itt körben ki van rakva 1 millió alkatrész, amikről majd mindegyikről, ha nem is mindegyikről, de nagyon sokról fogunk beszélgetni, mert hogy Ferinek lett egy álma, és ez nem ma alakult ki, hanem szerintem legalább 10 évvel ezelőtt, hogy akar építeni egy olyan autót, ami echte megegyezik a ProDrive által annó megálmodott E30 M3 rally autóval, és itt rögtön át is kell adnom neked a szót, és meg kell kérdeznem, hogy igazat mondtam ezzel a 10 évvel, vagy ez már korábban kezdődött ez a becsípődés? Tehát mikor keltél föl rossz lábbal? Hát a rossz lábbal 20 évvel ezelőtt keltem föl, vagyis több mint 20 éve most már, mert 2004-be jött meg az első E30 M3 versenyautó, amivel a rally túrába kezdtünk el versenyezni. És onnan jött a becsípődés. Maga ez a projekt, ez 10 év, pont kerek 10 évvel ezelőtt kezdődött el. Ahhoz képest nem állunk jól, de rengeteg munka van benne, úgyhogy a nulláról kifejleszteni egy olyan autót, amihez igazából nem kapható kb. Semmilyen alkatrész gyárilag, nincs az, hogy a ProDrive-ot fölhívjuk, és akkor küldjetek egy ilyet, olyat, amolyat. Még ha ez meg is lehetne, akkor kifizetni nem lehetne őket körülbelül az alkatrészárak miatt, de ezért tartott ez ennyi ideig, mert konkrétan az alkatrészeknek a 90%-a minimum úgymond házi készítésű, tehát magyar termék, és visszatervezni az összes dolgot, ez rengeteg idő volt. Mutasd meg nekem első körben kérlek a papírokat, mert az nagyon vicces, amik itt vannak egyébként a gyári felniken, tehát hogy majd itt is lesznek részletek, hogy igen. Ezek voltak annó a versenyfelnik az E30 M3-on. Így van. Ebben a méretben, ezzel a színnel ez a felni, és ez csak a maximalizmusnak egy nagyon picike része. Szerintem ez egy nagyon-nagyon minimális része. A mai műsor végére az lesz, hogy a maximalizmusnak el fogunk jutni egy olyan szintjére, amit már őrültségnek is lehetne nevezni. Feri, nem már, hanem ez konkrétan. Mutasd meg a fotókat, hogy ilyen és ehhez hát most hasonló. Például csak olyanok vannak ugye az autón például, hogy amik ugyanúgy nem kapható alkatrészek, hogy például itt van ez a taposó. Ez konkrétan nagyon-nagyon sok munkaidővel, munkanapokban mérhetjük ezeket, mire így vissza van tervezve valami, és legyártottuk, és konkrétan ott, hogyha megfordultok, hátranéztek, akkor ott van az asztal alatt élőbe a termék. Tehát ami ugye lefordítom ezt, figyeld nézői mondatra, tehát bemenni a boltba, bárkitől venni egy karbontaposót, vagy egy kevlár taposót, az lett volna x euró, és egy rendelés meg egy klik, de a csávó az fotók alapján visszaterveztette és legyártatta, hogy ez csontra úgy nézzen ki, mint a ProDrive-os. Így van, annyi különbséggel, hogy legyártottuk, a csapat nem nyilván, gyártattuk. Úgyhogy annyi különbséggel, de amúgy igen, ez így történt. Tehát ez először meg lett csinálva a lemezből, lett vagy 2-3 prototípus csinálva hozzá, amire tényleg minden úgy állt, hogy így a képeket ilyen szögből, olyan szögből nézegetve, mert ugye maga az egész projektnek a volumenje az ott kezdődik, hogy mit tudom én, 20 éve gyűjtöm a fényképeket az eredeti autókról, mindenről, és körülbelül van egy ilyen 3-4-5 ezer fényképem eredeti autókról, és gyakorlatilag
ez volt az alapja is, meg amiben elvesztem teljesen, ezért tartott ez ennyi ideig, mert konkrétan egy autóba azért nem csak egy taposót kellett legyártani, hanem konkrétan tényleg a karosszériától kezdve, a tökalapoktól az, hogy a bukócső meg lett tervezve az eredeti alapján. Tehát rengeteg alkatrész, amik itt is látszódik minden. Meg hát ugye azok a végletek, ameddig elmentünk, hogy gyakorlatilag tényleg nagyon-nagyon minimális az az alkatrész készlet az autóba, amit konkrétan pénzért meg lehet valakitől venni, hogy egyáltalán könnyítsünk azon a dolgon, hogy ne az legyen, hogy egy hét, 2 hétig tervezünk valamit, megnézzük, jaj, nem olyan jó, akkor tervezzük még, nyomtatjuk 3D-vel az alkatrészeket itthon, hogy gyakorlatilag tényleg 3D-be is lássad, hogy az még mindig nem olyan, hogy mint a fényképen. Ebből is van szerintem egy ilyen másik műhelynyi. Körülbelül igen. Egy szép kombi autónak a csomagtartóját a selejttel meg tudnánk tölteni, ami így műanyagból ki van nyomtatva, amire eljutottunk odáig, hogy gyakorlatilag tényleg minden olyan, amilyen 88-ban ProDrive-nál volt egy ilyen kocsi. Ugye 87-ben homologizálták ezt, de 88-ban volt az a mérföldkő ebbe az autóba, amikor belekerült a tolókerekes váltó, meg amikor úgy már a tengelycsonk jobb volt benne, a futómű, meg minden. Amikor úgy megérett arra, hogy ez tényleg hátsó kerekes autóból egy Jézus Mária a mai napig. Hogy a nézők megint csak értsék, nem működik már az ilyenkorú autóknál az, hogy te bemész a gyártóhoz, lásd ProDrive, és megmondod, hogy adják már ide a terveket, vagy a rajzokat, mert ezek nincsenek meg, vagy csak nagyon kevés dolognak. Ezért van az, hogy fotókból, mint ahogy elmondja Feri, 5000 fotóból próbálja a csapat kitalálni, hogy mi hogy működjön, és akkor csak nyúljunk bele egy pár alkatrészbe, hogy az extremitás az hova jutott el. A két kedvencem, személyes kedvencem egyébként ez a középkonzol rész, amin, ahogy látjátok, a hőfoktekerő az nem feltétlenül azt a funkciót látta el, hanem a hőfoktekerőnek a helyén volt annó ebben a formában, ahogy most látjátok, a fékerő eloszlásnak a vezénylője, és egyébként fölötte pedig a töltés és az üzemanyagtank, meg a stackműszernek a két kapcsolója jobb oldalon, a két fekete. Tehát, hogy annó ebben az E30 M3-ban ez csont így nézett ki. Ez dettóra. Mi meló volt, mire azt kitaláltátok, hogy nem veszek inkább 100 euróért egy Tilton fékerő szabályzót középre, hanem ezt megcsinálom? Ez így van, rengeteg munkaóra van benne, abba gyakorlatilag csak ebbe a részébe. Arról nem beszélek, hogy gyakorlatilag annyira degenerált vagyok, hogy ezt a fajta kapcsolópanelt, ami az egésznek a váza, ez csak a korai kislámpásban volt 1,5 évig. Ezt használta. Nyilván nem kell mondanom, hogy nem kapható már, mert egyszerű lenne a BMW-től is megvenni, akár tök mindegy mennyi pénzért, mert lenne. Nem. Ezért bújod a netet, és hogyha valahol följön egy ilyen nagyon korai kislámpás akkor rögtön rá kell csapni, mert a BMW Motorsport ezt adta a ProDrive-nak is, hogy ezt használják, a DTM kocsiba, a gruppás pályakocsiba, mindegyikbe ezt használták. Nem a standard E30-at, vagy ami az M3-ba volt, hanem a korai kislámpásét. És ilyenből lehetne mesélni 2 hétig ezeket a történeteket, hogy mennyi olyan hülyeség van, amit Jürgen ment a alkatrészraktárba, és akkor tegyük bele azt. Az ott jól néz ki, jó, akkor ezt bele, és akkor egy tök vadidegen, nyilván családon belüli BMW alkatrész, de mit tudom én, E28-as BMW-ből, E23-as 7-es BMW-ből, tehát minden, ami BMW-nél kapható volt, az ebbe az autóba is, meg a gruppásba, meg mindegyikbe megtalálható az alapként teljesen, mert minden. És ez is például egy olyan volt, hogy M3-ban ilyen kapcsolópanel nem volt. Soha nem volt. De mégis ez van benne. De a versenyautóban jó volt. Így van. A másik nagy kedvencem meg az alapműszeregység, aminek az egyik kedvenc része számomra az, hogy az elhelyezése a stacknak, tehát a fordulatszámmérőnek középen, az is mennyire vicces, ugye, hogy ezt az autót azért a szívó motorjának köszönhetően 8 és 10 ezer fordulat között használod, és hogy a versenyző minél többet fölfelé lássa a mutatót, azért ilyen barom formátumban rakták bele. Így van, de így van. Ennek is a története nagyon komoly, hiszen azt mondtad, hogy ez így tudjon kinézni, az, hogy ne jöjjön át rajta a fény hátulról, az, hogy neked tökéletesen megfeleljen, az 10 nagyságrendű teszt példánynak prototípusba mérhető, nagyon sok prototípust
gyártottunk, és akkor ez még csak mindig a háttérlemezről beszélgetünk, amiben bele vannak rakva a műszerek. Arról nem beszélek, hogy konkrétan szerintem nettó munkaórába egy hétbe biztos mérhető, amire megtaláltad az odavaló dolgokat, hogy mik voltak gyárilag benne. Pont azokat a mérőeszközöket. Nem csak a mérőeszköz, az talán még az egyszerűbb dolog volt, mert a stack ugyanebben méretben az volt a legkisebb probléma. Azt megtalálni, VDO műszerből is van szemmel jól látható mennyiségem, ami nem az volt, amit szerettem volna. Ezek a híres túlrendelések. Igen, mert úgy nézett ki, csak aztán mikor megjött, akkor nem. Aztán utána akkor láttam egy másik cikkszámot, az lehet, hogy olyan, mert nyilván megvannak ezek nekem eredetibe is gyári a műszerek, de azokat a cikkszámokat már hiába nézed, mert nem élő cikkszámok már 86-szor változtak, és nem lehetett megkapni. Ami ettől még sokkal nagyobb hard volt az, hogy konkrétan az eredeti visszajelzőket megtaláld az akkori beszállítónál, mert konkrétan ezek is már olyanok, hogy mint a fehér holló konkrétan. Nagyon durva. De mivel ez volt benne gyárilag, addig nyomoztam, míg össze nem lehetett rakni azt, hogy ezekbe benne legyen. És ez konkrétan nem csak az eleje, ami lényeges, hanem a hátulja is. Hogy konkrétan a gyári VDO műszer is fémházas volt. Az első garnitúra, meg a második, amit rendeltem, azok már műanyagok voltak. VDO volt ugyanúgy, kívülről hasonlóan nézett ki, de műanyag volt. Annyi különbség van köztük, hogy ugye ami echte gyárilag benne volt, az ugyanilyen formájú. Aha. A műanyag hátuljú, az már lapos, flat type-os volt. Aha. Nem így néz ki. Nem tetszett. Össze volt egy rakva, és úgy nézted, és nem az igazi volt. Most még a műanyag hátuljával még megbirkóztam volna, mert az nem látszik, de előről nem ugyanolyan volt. Aztán akkor jövünk a kábelköteggel, ami egy kis piszlicsáré kábelköteg, de ugyanolyan, mint az eredeti. Megvettük hozzá az eredeti csatlakozókészletet. Nem lehet már nyilván ezeket is, hogyha nem lett volna eredeti alkatrészem, nem találtuk volna meg, hogy ez honnan van, de hál' Istennek a mai napig lehet kapni hozzá csatlakozót, és akkor ez ugyanúgy lett összerakva. Csak ez se 3000 forint egy ilyen csatlakozó, mint egy sima Deutsch DT csatlakozóval, mint a többiek, akik összerakják. Megveszed 8-10 ezer forintért a csatlakozót, és per darab, és akkor innentől kezdve jönnek azok a dolgok, hogy például visszajelzőt is lehet 1000 forintért is kapni, ez a fajta, ez 10 000 forint darabja. És akkor ki lehet számolgatni mindjárt, hogy gyakorlatilag itt olyan szinten duplázod a költségeidet, hogy ilyen eszemen dolgon, ugye a kapcsolópanel, ez tényleg 100%-ig ugyanolyan, mint az eredeti, mindenbe gyakorlatilag. Maga az áramtalanító kapcsoló is ugyanilyen fém volt a ProDrive-os, meg a DTM-es, azt azért meséld el, hogy ez egy traktorról van. Ez egy traktor alkatrész, ez egy traktor áramtalanító, de ezt használták a gyári kocsiba, ezt is kinyomoztam, megvan. Viktor, ha idefordulsz, Feri meg jön velünk, ez 2 darab gátló, és itt is a tetején láthattok a toronycsapágy bekötésnél különbséget. Őszintén szóval magamtól nem vettem volna észre a különbséget, de Ferencnek ez sem tetszett, úgyhogy ebből is van egy kis történet, hogy melyik mit képvisel, és melyik az eredeti. Igen. Gyakorlatilag a jobb oldali, ez ugye egy Reiger historikus egyutas versenylengés csillapító. Ezt már hál' Istennek legyártotta a Reiger, úgyhogy ez például egy kapható termék volt, viszonylag egyszerű is lehetett volna az egész történet. De persze, hát nyilván, mert van rajta egy nagyon jó toronycsapágy, csak nem ilyen volt rajta gyárilag. Nyilván nem Reiger volt benne, hanem Bilstein, de most annyira azért már nem tudunk autentikusak lenni, hogy 2025-ben egy sima, állíthatatlan, csöves Bilstein gátlóval menjél neki egy rallinak, mert az azért ordinári hátrány lenne. Úgyhogy így azért megalkuvást kötöttünk, hogy a Reiger az Reiger nyilván, csak azért a toronycsapágyban nem tudtam, mert azért van különbség közte. Ugye ez gyárilag a ProDrive-nál, nem a ProDrive, ezt nyilván a BMW Motorsport találta ki, a pályakocsiknál is ugyanez volt, hogy gyakorlatilag, hogyha megfogod, bent van ez a lengéscsillapító így a kocsitba,
gyakorlatilag, és gyorsan akarsz setupolni valamit a pálya szélén, akkor nem az van, hogy leveszed a kereket, elkezded tekerni a rugóerőt, meg a magasságot állítod, hanem föllazítottad a kontraanyát, és konkrétan a magasságot itt tudod egy pillanat alatt 2 kulccsal állítani, le-föl, ugye azért, mit tudom én, ha alá nézel, akkor egy ilyen 1,5 centin belül lehetett állítgatni, úgyhogy ez ilyen finom hangolás volt, csak ezt meg tudták úgy csinálni, hogy konkrétan nem kellett levenni semmit a kocsiról. És neked ez fontos volt, hogy legyen ilyen? Egyrészt azért is fontos volt, mert a gyári kocsin ilyen van, ezért elég fontos tényező volt, hogy így jött ki gyárilag, akkor ez legyen ilyen. Nincs hozzáadott úgy értéke, hogy ezt most annyira fogod használni, mert nyilván itthon a 4 talpason beszetapolod a kocsit, akkor már nem nagyon van a versenypályán szükség ilyenre, de ilyen volt benne gyárilag, akkor legyen ilyen benne, mert most nem szeretem a megalkuvásokat, ugyanez volt az összes. Minden projektem ilyen, ezért készülnek viszonylag sokáig az autóink, mert nem vagyok hajlandó lejjebb adni a minőségből sem, meg úgymond a kinézetből sem. Mert attól lehet jó egy versenyautó, hogy össze van csapva, és kicsit így jár rajta minden. Én ezt nem engedem meg itt a fiúknak se. Súlykolom beléjük a maximalista vonalat, mert ezek vagyunk mi, igazából ezzel vagyunk össze. Egy újabb kis részlet. Igazániból ez egy vízhűtő itt lent. Lehetne bármilyen vízhűtőt használni, 1000 millió után gyártott van, de annó a ProDrive-os autóban így nézett ki, Feriék ezt is külön legyártották. Ez így van. Ez másodikra megvolt. Van egy nem sikerült darab, ami teljesen jó, csak kicsit máshogy néz ki beépítve a kocsiba, mint ahogy ez. Kicsit vastagabb, meg kicsit ezésebb, de mindegy, meg lett másodikra, úgyhogy ez nem lett akkora tétel, viszont van ProDrive-os vízhűtőnk, ami annak idején benne volt a kocsiba. Imádom. Megvan a gruppásunk, megvan a DTMS-ünk legyártva már, ebből az teljesen máshogy néz ki, de abból is megvolt az eredetim, és le lett másolva az egész. Ebből nyilván nem volt eredetim, mert konkrétan, mit tudom én, szerintem 15 éve nem lehet ilyet kb. Látni, mert ez azért viszonylag egy sérülékeny darab, és ott mivel konkrétan szerintem 20-30 éve nem lehet pótdarabot kapni a ProDrive-tól, így azért viszonylag ezek hamar kifutnak. Asztal vége felé menjünk. Szintén egy kis rész, amit ki kell emelnem, itt 2 dolgot is meg fogunk nézni, az egyik majd a tank, de a sokkal fontosabb, hogy a modern versenyautókban láthatjátok nagyon sokszor ezeket a nagyon szexi kékszínű szilikon csöveket. Az a könnyebbik vége megint a bulinak, hogy megrendelni a szilikon csövet, akár még ebben a kialakításban is. Ferencnek ez nem stimmelt, mert ilyen volt, ilyen kötéssel, ilyen verzióban volt az eredeti autóban. Ez egy az egybe 100%-ig megtaláltam Angliába a gyártót, aki gyártotta annak idején a ProDrive-nak a vízcsövet. Nem kis meló volt, mire kiderült. Mennyivel szivattad meg magad összegben, hogy mondjuk nem egy sima szilikoncsövet vettél? Hát olyan 3-szoros áron van, mint a sima szilikoncső körülbelül. Jó. Hát igazából még 2 darab cső hiányzik belőle, ami a komplett készlet, és ez volt 200 000 forint. Atya úristen. Úgyhogy nyilván, de minden, tehát az egész kocsiba, az összes igazából, ha nem az igényességet akarom kiemelni az egész építés során, akkor igazából 2 szóval, angol szóval lehet jellemezni ezt az egészet, hogy no limit kb. Az egész kocsinak az építése, mert tényleg nincs benne megalkuvás se munkaórába, se semmibe. Maga a fényezése a kocsinak majdnem 1000 munkaóra volt. Atyavilág. Majdnem 1000 munkaóra volt, mert tényleg nagyon fontos ez a debütálós projekt, de az összes. Tavaly is elvittek Németországba egy autónkat, egy E30 M3 gruppásat, és azt konkrétan annak köszönhettük azt a megrendelést, hogy annak idején meglátták az egyik autónkat kiállításon, és nem értették a németek, hogy lehet alul pont ugyanolyan fényes egy versenyautó, mint kívülről. És onnan jött konkrétan az egész megrendelés. 2 napon keresztül jártak le az emberei a kinti csapatnak, és nézegették, és fetrengtek a kocsi alatt kiállítva, és nem értették, hogy van. És ez megint csak az, hogy gyakorlatilag meg lehetne csinálni ezt sokkal hamarabb is, csak mikor belül se olyan, mert mattosabb, mert szőrös a festék, vagy akármi, nekem nem.
Mesélj egy kicsit a történetéről a tanknak, ami ugye a formájából is adódik, hogy ez a pótkerék helyére volt annó beillesztve. Ez sem volt annyira egyszerű megszerezni, igaz-e? Nem, ez is konkrétan rengeteg fejfájást okozott. Konkrétan azért, mert lehet ilyen pótkerék tankokat venni nagyon sok fajtát. Van egy bevált gyártó olaszoknál, aki gyártja ezekbe a BMW-kbe is a tankot, csak az nem eredeti. Olyan, mintha, de mégse. Mert ugye annak idején ezt a tankot azért találták ki, kicsit kijebb húzom, mert úgy van kialakítva, ugye amikor ez benne van a pótkerékbe, pótkerék helyén, akkor itt volt a pótkerék, itt még elfért a pótkerék. Erre extra raktad rá, igen. Így van. És az olaszok tankja ezáltal ugye a klasszikusan kapható tankokba általában itt szokott lenni a catch tank rész. Igen. Na most azt ugye már eleve nem bírod egy ilyen autóba belerakni, mert ugye ők a DTM-est másolták le. Aha. A DTM-esnek itt van benne középen. Mert ahhoz nem kell pótkerék. Így van. Utána most el tudod tolni arra az oldalra a pótkereket, de az már nem lesz akkor középen. Most mivel nem pályaautóról beszélgetünk, így sofőr, navigátor benne van, balansznak azért nem tesz jót, hogyha egy 20 kilós pótkereket az egyik oldalra elbillentesz rajta. Nyilván azért is lett ez a tank kitalálva, hogy ebbe itt van hátul ez a rész. És innen jött igazából az egész sztori, hogy gyakorlatilag ez megint egy olyan dolog volt, hogy ez úgy jött, hogy elkezdtem írogatni a tankgyártóknak, mert volt nekem egy eredeti tankom, azt a Continental gyártotta. De nyilván ők már nem gyártanak tankot, nem lehet hozzájuk szerezni. És akkor elkezdtem írogatni leveleket, elkezdtünk írogatni leveleket a tankgyártóknak, és akkor jött ez az angol cég képbe, a gruppás 110 literes tanknak elküldték a 87-es megsárgult papíros gyári rajzát, ami még kézzel volt rajzolva, 86-szor áthúzva rajta a régi méretek, mert már belejavítgattak, meg ezt-azt kicseréltek rajta, azzal szerencsém volt, mert volt nekem egy eredeti tankom. És akkor csináltunk róla ez 2023-as sztori amúgy, 2023-ban egy 2023-as rendes 3D-s rajzot lerajzoltattam itt a fiúkkal, és akkor visszaküldtük nekik, ez mit tudom én, egy ilyen 20-30 e-mail váltás volt, mire eljutottunk odáig, hogy le lehetett nyomni az Entert a gyártásra, és akkor nyilván, mivel az a tank megjött, abból jött az, hogy úgy rákérdeztem, hogy véletlenül nem-e. És akkor jött a válasz, hogy véletlenül de. És akkor arról már viszonylag volt nekik frissebb rajzuk is, elküldték, és akkor kérdezgettem nyilván, mert tök jó lett volna, hogyha le lett volna nekik már gyártva hozzá minden, de mondták, hogy ők csak a tankot gyártották. Úgyhogy nagy volt az öröm, boldogság, mert legalább a tankokat meg lesznek a gyári autókhoz. Igen, ám, csak most a gumitank az idáig tart, és akkor itt be is fejeztük. És akkor utána jöttek azok a dolgok, hogy ha már megvan az eredeti tank, akkor már valahogy vissza kell tervezni, és le kell gyártani a tankbeöntő csövet is, mert hát most hogy néz ki, hogyha most itt belülről tankolgatunk, meg nem ott van a rendszám mellett a tankbeöntője, meg stb. Ez is még meg van spékelve sok dologgal, mert ugye a tankbeöntő, az összes tankbeöntő, amit lehet kapni, az 8 furatos. Aha. De a ProDrive 9 furatost használt. Egy olyan szívüket. Így van. Úgyhogy ez is meg lett hál' Istennek csinálva, úgyhogy megvan a 9 furatos tankbeöntőnk is hozzá, amit kívülről, kis kulcsos, kis ami ugyanúgy néz ki, mint ami a ProDrive-os kocsin rajta volt. Az összes csövezés, fittingek, minden pont ugyanúgy van legyártva, olyan szögbe áll, stb., ahogy azt a gyári kocsin állt. Nyilván gyakorlatilag itt az egész, most itt belekanyarodhatunk mindjárt a fékcsövezésbe is a kocsinál, meg minden, hogy gyakorlatilag, amit már beszéltünk, hogy itt a fittingek, meg a csövek, meg minden, ez megint konkrétan egy autó ára volt. Igen, benne, amit simán meg lehetett volna 100-szor olcsóbban csinálni, de annak idején a ProDrive azt mondta, hogy égessük a pénzt, semmi nem számít, rakjunk bele 2-szer annyi fittinget, mint kellett volna. Úgy tudunk sokat kérni majd érte. Így van, valakivel biztos, hogy... Azt mutasd meg a kamerának, hogy melyik a pontosan a fitting, és hogy ott is mondjuk egy... Hát ugye ez a 90 fokos fitting, gyakorlatilag ugye, ami nyilván jó minőségűt veszel egy ilyen autóba, meg gyárilag is Goodrich volt benne, és gyakorlatilag ez a fitting,
ez ilyen 15 000 forintos tétel nettóba. Na most per darab? Per darab. Ebből van benne olyan 35 darab körülbelül. Mert mindent, a 90 fokot a 90 fokkal összeforgatva raktak össze mindent. Tehát olyan eszement megoldások vannak benne, de így volt a gyári. Mint például, hogyha idehozom a kis füzetecskémet, amiket így nagyjából összeraktam, ugye, hogyha most így rákanyarodtunk a fékcsövezésre, akkor itt látjátok például, hogy ugye a gyári kocsik AP Racing munkahengereket használtak, viszont nem AP Racing tartállyal. Aha. Na most ennek is az a története, hogy van egy ilyen 10 darab tartályon minimum, ami így van, majd valamibe el fog fogyni, de nem az volt, mire kitaláltuk fényképek alapján, meg forma alapján, hogy ez a kis olajtartály az, ami jó nekünk. És ez azért volt nekik fontos, mert ez fért el? Ez fért el, igen, nem fér el. Megvettem ugye az AP Racing tartályokat is, amik ma hasonlóan néztek ki rajta. Igen ám, csak ugye itt látszik, hogy ez ugye el van tolva. Igen. És a középfuratos tartály nem fér el a kettő egymás mellett. Óriási. A harmadik, meg mivel itt sokkal kisebb a hely, mint itt, aztán végképp nem fér el, és akkor itt jött az megint a képbe, hogy gyakorlatilag ez már egy egyszerűbb sztori volt, mert ez mondjuk 10 évvel ezelőtt került egy 3 napomba, mire kitaláltam, hogy ez mi volt, mert ugye a DTM-be meg a gruppás kocsiba is ezt használták váltóolajszuszogónak, meg diffiolajszuszogónak. És ez egy egyszerűbb tétel volt most, amúgy ugyanúgy most elég nagy fejfájást okozott volna, aki kellett volna találni, mert ugyanis ez is BMW-s alkatrész, csak nagyon nem ebbe a modellbe volt, hanem 2-vel ezelőtti modellnek a kuplungolajtartálya volt. De ez, ahogy már mondtad korábban is, valószínűleg ez volt a műhelyben, amit éppen lekapott így a van, csávó. így van. Az volt az, mert ezt már tudták, mert mivel már a gruppába használták ezt előtte, így gyakorlatilag nekik nem kellett kitalálni semmit, mert az jó lesz nekünk is az a tartály, mert ott nem ezének használták kuplungnak, hanem váltónak, meg diffiolajszuszogónak. De itt vannak például ugye ez a rész is. Ezt sem magunktól találtuk ki, hogy így agyon legyen bonyolítva ez az egész sztori, csak gyakorlatilag ugye, hogyha belenézzük, hogy itt azért ez a fékcsöves mappám, azért, hogyha úgy rálapozgatunk, van benne egy pár oldal kinyomtatva a gyári autókból, hogy hogyan is nézett ez ki, és itt jön igazából képbe ugye az egész sztori, hogy ugye itt van egy eredeti autó, és konkrétan az, hogy mennyire bonyolították meg mennyire nem érdekelte őket a büdzsé annak idején se az építésnél, hogy konkrétan fölrakunk ide egy TL-ágat, amit föl lehetett volna úgy rakni a TL-ágat is, hogy az egy egybeépített fitting is, hogy ne kelljen egy TL-ágat megvegyél, meg még 3 fittinget hozzá, hogy tudd a TL-ágat használni. Nem, ők megvették a TL-ágat 3 fittinggel pluszba. És akkor így van bele, de mivel így volt egy az egybe a gyáriba is, pont ugyan így volt ide rakva, így ezzel a TL-ággal, ugyanezekkel a fittingekkel, így mi is ugyanígy raktuk ezt. Azt látszik, hogy teljesen őrültje vagy ennek az autónak. Még mielőtt tovább megyünk a váltó, motor és egyéb területekre, azért azt mondjuk el, hogy... Ja, még egyet kanyarodjunk majd vissza. Mondd el, mert át akartam kötni még ezekhez a kis... Igen, gyakorlatilag ugye egy kartelgáztartály nem akkora szó, meg nem olyan nagy sztori egy ilyen autó építésébe, de mivel megint erről beszélünk, itt megint egy másik sztori, hogy lehetett volna egy szép alumínium tartályt legyártani, mutatósat, meg mindent, de 88-ba vagyunk. Akkor nem ezekre nem ez volt a legfontosabb, hanem hogy gyors legyen a kocsi. Ezért ők mit csináltak? Hát mivel volt gyárilag E30-ból lámpamosós verzió, meglátta Jürgen ott a raktárban, hogy ez egy jó nagy tartály, hogy is legyen ez, hát lett ez. Mivel 2 részre van osztva, ezért az ablakmosó részét használjuk ablakmosónak, a lámpamosó részét megtartottuk kartelgáztartálynak. És ez is csak a fotóban. És gyakorlatilag itt van ugye az eredeti motortérfénykép, és ott van rajta szépen, hogy belemegy a kartelgázcső, és ez meg ott van rajta. És ez például szerencsénkre még egy kapható tétel, ezért egyszerű volt ezt produkálni ebből, csak az, hogy kitalálni, hogy ez milyen tartály volt, az volt egy picivel nehezebb a sztoriba, de megvan és eredeti ez. Ez a része is konkrétan 100%-ig eredeti.
Miután a nézőket alapvetően, meg nyilván engem is érdekelnek az árak, és azért itt nagyon komoly számokról beszélgetünk, ha csak a fittingek, amikről már korábban esett szó, elmondjuk, hogy a kocsiban legalább 2 millió forint értékű csak a fitting. Több mint 2 vagy akár millió több. forint, igen. A fékcső, meg az üzemanyagcső, az gyakorlatilag igen. Hát most durva. igazából, ugye, hogyha tankra visszakanyarodunk, ugye, hogy az AN12-es csatlakozó alumíniumból azért az nem a 10-20 ezeres kategória már önmagába. Mégis mennyibe kerül most manapság egyáltalán egy donorautó, hogyha az ember az ilyen hülyeséget vesz a fejébe, hogy akarna építeni egy ilyet magát, a donort is mennyire kapod meg? Hát most már azok is elég jól el vannak szaladva igazából az árakkal. Nem nagyon tudsz már igazából szerintem egy ilyen 50 000-ért már egy ilyen leszakadt farzsebet kapsz körül. Euróról beszélgetünk. Nagyjából szerintem az az alja, de azt nem éri megvenni versenyautóépítésnek. Az a baj, hogy ilyen versenyautóépítésnek, amikor tényleg úgy van kifényezve az alja, belseje mindene, hogy nem az van, hogy folt hátán folt, és akkor jó van, az úgy majd lesz valahogy. Én azt gondolom, hogy reálisan ilyen 70 000 euró körülbelül a belépő szint, amire azt tudod mondani, hogy jó, akkor ebből el tudunk indulni. Ez egész jó bőrbe van ahhoz, hogy egy szép kocsit csináljál belőle. Megnéztem különböző oldalakon, hogy körülbelül mennyire lehet hozzájutni utcaihoz, és azért ez a 150-170 000 euró az nagyon-nagyon könnyen elszalad. Így nézve mocskosul drága már a kocsi, bár egyébként ugye szoktam mondani, hogy a 190 Evo 2-vel pariba volt, és hát azt is ennyire kapod meg, ha egyáltalán kapsz. Így van, hogyha az Evót, a Sport Evót nézed ebből, és az is már ilyen 200 pluszos. Igen. 200 pluszos. Mi a terved, hogy mi lesz majd az ára egyszer, hogyha kész lesz egyáltalán, vagy nagyságrendileg? Nagyon nehéz, mert egyrészt az alkatrészek és minden nagyon-nagyon fölfelé viszi az árat. Én azt gondolom, hogy a reális ára egy ilyen autóért egy ilyen 250 000 euró környéke lesz. Ez egy 100 millió forint. Nagyon-nagyon sokba is van, mérhetetlenül, tehát még egy 2-3-at meg kéne építeni, hogy egyáltalán a fejlesztési költséggel nullán legyünk. Fölraktak mostanába egy pár külföldi építésű autót, ami teljesen más szellemben van építve. Nagyon jó autók, nagyon gyorsak, tizedennyi originál alkatrészt nem tartalmaznak. Aztán lehet, hogy ez nekem, vagy nyilván én a vásárló réteggel is tisztában vagyok, hogy sokkal nehezebben fogom megtalálni azt a vásárló réteget, akinek ezek a dolgok annyira fontosak, mint például nekem, hogyha nem vannak belőle eredetik, de mit tudom én, szerintem 5 darab körülbelül, ami fent van maradva, meg van még mellette 10, amire rá van hazudva, hogy elvileg az is az volt, de sose fog kiderülni, hogy az volt, mert többet gyártott a ProDrive, de volt, amit kasznit eladott, valaki összeépített kocsit, és azt is eredetinek hívjuk, de nincsen full eredetiből, ami rendes, címkés eredeti ProDrive-os kocsi, abból én egy ilyen 5-6 darabról tudok, ami tényleg frankon a VB-n is ment, meg eredeti volt. Na most azokat már nem is lehet megszerezni, nem csak az ára miatt, hanem ezek gyűjtőknél vannak már. Plusz ugye a másik fele az, hogy mikor föltűnik egy ilyen kocsi és eladó, hogy így átnézed, és elmegy az élettől is a kedved, mert most egy 88-as versenyautó, ami VB-n is járt, és nem vigyáztak rá. Na, az úgy néz ki konkrétan, hogy így a hány inger kerülget rajta, mert be van ütve rajta a tűzfal, úgy van hagyva, ki van kalapálgatva, minden úgy néz ki rajta, mint a hány inger, és nekem nyilván az sokkal többet ér gyűjtői szemmel, viszont nekem sokkal többet ér egy ilyen autó, amiben minden alkatrész 0 kilométeres, és nem az van, hogy veszel egy gyári autót, ami konkrétan nem kapható alkatrész hozzá, és üzemeltethetetlen lesz, mert mindenében benne van a kilométerének a kilométere, és mindig csak szívás lesz vele. Most viszont a szavaidból azt látom, hogy akkor ő nem egy egyedi autó lesz, hanem ebből te szeretnél, miután már mindenetek meg lesz hozzá, meg a vonalak meg vannak hozzá, te szeretnél ebből sorozatot csinálni, tehát hogyha van vevő, akkor lehet 2, 3, 4 x darabot csinálni. Abszolút ez a tervünk. Abszolút azért is dolgoztunk, tehát egy autóért elég butaság lett volna, bár tudok itt pár olyan autót mutatni, amivel majdnem ugyanennyi energia benne van. Tudok olyan embert mutatni itt a késszel. Igen, prototípus, úgyhogy de ez kimondottan tényleg azzal a célzattal épül,
hogy hozza a megrendelőket, és meglássák ezt így világszerte. Ugyanúgy, ahogy például most is a termékeinket azért, mit tudom én, most is 2 hete küldtünk ki E92 M3 karbon műszerfalat, amit szintén úgy gyártunk itthon. Amerikába, Kanadába vitték el, úgyhogy most is már sok alkatrészt értékesítünk külföldre, és nyilván nem titkolt cél, hogy ezek az autók ezek nem itthon fognak elkelni, és nyilván a külföldi régiónak készül ez, de bizniszt akarsz belőle. De abszolút ez egy sorozatgyártott terméknek indul, ugyanúgy, ahogy a pályautó verziója is, meg az egész, és mivel nem gyártanak ilyen autókat, mint ez, ezért úgy gondoltam, hogy mi ezt a lépcsőt fogjuk meglovagolni, ezt a részét, hogy mi full autentikus kocsit gyártunk, ami tényleg nagyon-nagyon közelít a 100%-os replikához, hogyha a 2 autót egymás mellé rakod, akkor nem fogja megmondani még a szakavatott szem se, hogy melyik volt az eredeti, melyik volt a tyúk, meg melyik a tojás. Guruljunk még ide át, hiszen azért van itt egy váltónk, van itt egy motorunk, egy kipufogó rendszer, meg nagyon szép lámpasorok is. Hát ugye talán a kipufogó rendszer a legegyszerűbb, az lesz itt a legrövidebb része. Ugye az E30 M3 ProDrive-os kocsiknak annyi volt a különlegessége, hogy gyakorlatilag ugye az dupla csöves oldalkipufogós volt. Igen. Mert ugye mivel angolok voltak, ezért gyakorlatilag azért van jobb oldalon nyilván a kipufogó, ami Európában nem nagyon szerencsés itt a mi részünkön. Ők hogy nem ott ülnek be? Igen, nem ott közlekednek, hogy ez a kipufogó mondjuk a busz megállóba álló néninek a lábát fogja lepufogni, mert ők a másik oldalon vannak, ezért van itt jobb oldalon, de igazából ez is ettől lehet jobb kipufogó rendszereket, már nyilván 2025-ben vagyunk, sokkal jobbakat lehetne áramlástanilag tervezni, meg minden. De ez konkrétan 100%-ig pont ugyanolyan, mint a gyári kocsim volt. Meg lehetne szebben is csinálni az egészet, van sokkal szebb kipufogó rendszerünk, meg minden, de ez ilyen volt rajta, hogy lapított csővel volt ott az össze a 2-1, aztán utána megint elment, ezeket is sokkal szebbeken, ezt ugye X-nek hívják a gyári kipufogó rendszerben, a MS BMW-kben nagyon-nagyon sűrűn használatos dolog, ezt így oldották meg, ezért lett ez is így megcsinálva rajta. Mesélj egy kicsit a váltóról, mert ezt ugye Magadrend már gyártja, ez Magadrend az egy modern váltókat is gyártó szerkezet, illetve cég, így van. Hogy csinálja már ezt a váltót, viszont ezen is van egy kis extra hűtés, meg van egy pár extra dolog benne. Így van, elég sok extra dolgot raktunk rá azért is, mert ez most így, ahogy itt áll, ez konkrétan pont ugyanúgy néz ki, mint egy gyári váltó. Ugye a Drent legyártotta ezt az egész váltót, ami egy nagyon szép kis portéka volt már amúgy is, így kialakításban, meg minden, meg legyártották hozzá a kapcsolókulisszát a gyári alapján. De ugye gyárilag ezek az autók, csak hogy megint visszakanyarodjunk a ProDrive-nak a hívjuk maximalizmusának. Szeretnek alkotni, szépeket is csinálnak, mindig az egyik vezető versenyautógyártó az én szemléletembe, és ők váltóolajhűtőt is használtak, meg nyilván ezeket a kocsikat akkor azt azért kijelenthetjük, hogy 88-ban ez egy VB élmenő kocsi volt aszfalton. Így van. Tehát ebbe benne volt minden, mert nem véletlenül tudtak vele abszolútot nyerni, jó minőségű aszfalton, úgyhogy akkor azért már voltak komoly összkerekes lanciák, meg... Egyébként most is azért a Historic Elbén aszfalton ezek a kocsik még mindig tudnak elmenni. Abszolút. Tehát ezt ne felejtsük el, mindig marha jó autó. Simán tudnak abszolútot nyerni Historicba a mai napig. Mindegy, akkor hosszabb gyorsaságik is voltak, egy Montén meg száraz jó minőségű aszfalton, ezért raktak rá váltóolajhűtőt is. Na most ezt nem nagyon használja senki, mert egyrészt plusz pénz, az egész fittingek, meg stb., meg igazából nem annyira van rá szükség, de mivel gyárilag rajta volt, így mi is ráraktuk. Ez is konkrétan egy nagyon hosszú folyamat volt, mire úgy fényképek alapján, mert nyilván nagyon sok fényképet találsz a motortérről, belsőről, külsőről, meg ezekről, de azért ilyen kép viszonylag ritka. Az volt az egy szerencsém, hogy az egyik szervizparkban pont váltót cseréltek, és megvan az a fénykép garnitúrám,
amikor ez a folyamat megtörtént, és így kilökték a kocsi alól a váltót, és pont harang nélkül van, ugye, mert itt gyorsan le tudtad húzni, és akkor nem kellett szétszedni a motorrészét, és pont ott áll így a csövezéssel, mindennel együtt a váltó, és pont az alapján tudtuk mi is reprodukálni a váltóolaj csövezését, meg ott lehetett meglátni azokat a dolgokat, ugye, amiket már meséltem, hogy ezek nem akkora történetek, de például ez a fitting, ez 100%-ig pont ugyanaz, mint amit a gyárban a ProDrive használt. Nyilván nem kell mondanom, hogy ebből a fittingből is sokkal olcsóbban lehetett volna venni, de megvettük 2-2,5-szer annyiért az ugyanolyan fittinget, ami benne van, mert ugye ez konkrétan ezért van. Ez így ennyi. Ez egy gyors csatlakozó. Most még fordítva van benne ugye az egész, mert csak rögzítve van ugye a csövezés miatt, hogy le tud gyorsan kapni, meg ugye az egyik így van, másik úgy van, hogy ne tud fölcserélni ugye a dolgokat. Igazából ennek a váltónak ez is a különlegessége az, hogy például ilyen nem nagyon van senkinek, ez az erősítő lemez. Le szokott törni a váltónak a füle, ezért a ProDrive tervezett ide egy erősítő lemezt, amire ugye a váltótartó bakot fölcsavarozod. Na, ilyen se nagyon van senkinek, ezt is körülbelül egy ilyen, szerintem 10 darabot minimum gyártottunk, mire össze lett heggesztve, elhúzta a heggesztést, nem úgy állt rajta, mire meglett a sablon hozzá, meg lett az, hogy hogy kell rajta csinálni. És ezek, meg ugye ehhez szorosan kapcsolódik ugye ez a szépség, ami konkrétan egy sima mezei váltótartó bak lenne, ha nem a ProDrive gyártotta volna. De ez is ugye úgy néz ki, hogy ezt nyilván, mivel így gyárilag is már CNC-zve volt ez a része, ezért ki lehetett volna az egészet CNC-zni, mert nyilván akkor már léteztek ilyen gépek. De nem, mert mivel kézzel készített termék, így gondolom 3-szor annyit ki tudtak számlázni a BMW-nek érte, meg mindenkinek, és ezért gyakorlatilag nekünk sem volt más utunk, mint visszatervezni és legyártani ezt a kis szépséget. Ugye ez csatlakozik oda alulra, igen. Így oda alulra. Igen. És ugye mivel nincsen benne, csak itt vannak benne kis gumi alátétek, ez a bakrendszer rajta, és ugye fix, ezért volt az, hogy ezt meg kellett erősíteni. Az ütődésektől le tudott törni. Ne törjön le. A váltóval kapcsolatban mégis azt gondolom, hogy a csúcsok csúcsa az igényesség és a profizmus és a teljesen hasonlítson az eredetire, az pedig Viktor, hogyha ide ezt csak közelről tudod megmutatni, az pedig az, hogy a váltógombon ott van még az a kis plusz ragasztó is, hogy ProDrive hadsebesség. Hát, ez volt a gyári váltó. Ez volt a gyári, akkor van nekünk is. Így van. Kicsit, ha nekik volt, akkor nekünk is kell, hogy legyen. Is. Kicsit még mesélj a lámpasorról, mert annak is izgalmas része van, hiszen azért ilyen hella lámpasort az ember sokat látott már, meg láthat akár most is, de megtalálni az, hogy ez pont ugyanazokból a lámpákból legyen, ugyanazokkal a foncsorokkal, ugyanígy állíthatóan, mint annó volt, azt gondolom, hogy ez is egy szép volt, Zoltán, és egy komoly feladat. Majdnem kicsusszant egy sípolós. Igen, az volt. Maga ugye gyakorlatilag azzal kezdődött az egész, hogy ezeket lehetett hál' Istennek kapni. Magát a lámpatartót. Fogadókat. Igen. Nyilván nem mondom azt, hogy mekkora rakás volt, de konkrétan újra kellett csinálni az egészet, de legalább volt valami formánk, hogy mi alapján nem nulláról kellett kezdeni, hanem azt, amit megvettünk, szétvagdostuk, kigitteltük, hogy valami formája legyen, és akkor utána vissza lett gyártva, és ez már saját termék szintén megint. És akkor innentől kezdve jött az, hogy gyakorlatilag nem volt olyan, hogy így gyorsan beütötted, és akkor ezt is, tök jó, jöhet, oké, 200-as lámpa, 180-as lámpa, tök jó, jön. Igen, ám csak fölütöd a Hella katalógust, és van egy 4000 lámpájuk. És ebből is van körülbelül szerintem egy ilyen 10 darab, fogalmazhatjuk, mellérendelésnek, ami megjött, és nem olyan volt, majdnem ilyen volt, de nem volt rajta a kék matrica. Nem az meg hogy néz ki, hogy 2 van, 2 nincs, úgyhogy kellett rendelni egy párat, mire meglettek azok a cikkszámok, hogy az összes lámpán rajta van a kék Hella matrica is, gyakorlatilag, és minden úgy néz ki, az üvegeken is, meg minden, ahogy ki kell nézzen. Méretbe is passzoljon, úgy legyen. És akkor ezt a részét is megugrottad így egy pár heti keresgéléssel. Marhára örültem, mikor a dobozból úgy kivetted,
és akkor láttad, hogy igazából tök jó, de hogy ezért be fogod rögzíteni ezt a lámpát. Túrtad megint a netet, aztán rájöttél, hogy sehogy. Kapható dolgokkal ezt megint sehogy nem fogod rögzíteni, mert nincsen. Vannak készletek, olyanok, amikkel lehet rögzíteni, de azok nem olyanok, mint ezek voltak, meg nem ebbe a környezetbe passzoltak, mint ami ez volt, beépítő keretek. És akkor jött megint az, hogy oké, jó, akkor megint rajzolgatás, találgatás, stb. Mire ez így összejött, ezen még mindig ugye a prototípus gyártás van, mert ugye, hogyha ezen még 3D nyomtatott. Ez még 3D nyomtatott műanyaggal van megcsinálva, ugye a keret rajta, mert még ezt nem gyártottuk le, azok már fémbetétek visszagyártva, ezzel még nem volt idő foglalkozni, meg ez annyira nem is egy fontos dolog, mert a modern autóknál is azért már viszonylag ritkán rakja fel az ember ugye a kanyarfényeket a lökhárítóra, mert egyre kevesebb az éjszakai gyorsasági. Ez a 100%-ban használatos dolog, ami igazából, hogyha kicsit ugye ezt lejjebb állítod, akkor azért elég jól megvilágítja az oldalát, de megvan ez is, és ebben nyilván az a kuriózum, hogy ezek egy az egybe ugyanígy lehet kapni, nagyon sok lámpasort E30 M3-hoz, amiket a franciák, meg nem tudom kik legyártottak, nagyon nem így néz ki. Ez egy az egybe ugyanolyan, mint a ProDrive-os. Ez is, meg az is. Elképesztő. És gyakorlatilag ugye ez nyilván nem egy, hogy mondjam, nem egy olyan szokványos darab, amit csak úgy megcsinálsz. Azért, hogyha ezt így megnézed, azért ebben van egy pár forma, aminek úgy meg kellett stimmelnie, hogy a lökhárítóra ez konkrétan, mikor nincs még kifurkálva rajta, a lökhárító azért nincs kifurkálva rajta, mert még várom a visszajelzést azzal kapcsolatban, mert senki nem adott még írásos papírt arról, hogy elméletileg lehet használni üvegszálas lökhárítót, ez egy gyári lökhárító. Csak már ez is egy nemzeti vagyon. Igen. Konkrétan. És azért nincs lefújva a kocsi színére se, mert még várom azt, hogy megjöjjön nem is az, hogy az engedély, csak legyen egy írásos papír, mert mindenki üvegszálas lökhárítóval megy, de attól még nem biztos, hogy és akkor ahhoz még erről vennétek le a mintát, és azért nem akarod addig lefújni? Nem, megvan a mintám. Aha. Igazából szerintem, hogyha oda fölkanyarintasz a karbonsorra, igen, akkor konkrétan ott lehet ott látni, lóg, pont igen, ott lóg az ajtók alatt az M3 lökhárító, tehát ezen már túl vagyunk. De kéne tudnunk, hogy most tényleg lehet-e üvegszálas lökhárítóval menni, és nem csak úgy, hogy mindenki azzal megy, menjetek ti is azzal, hanem hogy tényleg azt mondják, hogy oké, ha ezt nem kapom meg, akkor viszont felrakom rá az eredetit, mert az eredetivel biztos, hogy újabb kérdésem van, most megint kihallottam többször a mondataidból, hogy menni vele, stb. Tehát amikor kész van, és el akarjuk adni a projektet külföldieknek, hogy vegyenek, akkor azért ezt meg akarod majd mozdítani, vagy inkább múzeum? Nem, abszolút az a terv, hogy amint ez készen vagyunk vele, bejárattuk, meg bepadoltuk, majd erről mindjárt beszélünk még, mert az is még egy nagy falat lesz az egészből, nulláról megcsinálni a programot, meg azért van ott is még egy pár olyan dolog, ami van, de abszolút az a terv, hogy megyünk vele mindenféleképpen. Azt szeretném, hogy mikor ezzel így készen vagyunk, akkor csinálunk egy kis marketinget az egésznek, és én egy ilyen nagyobb volumenű tesztet szeretnék belőle csinálni, ami igazából beharangoznánk és nyilvános teszt lenne, mert nyilván nem csak magunknak építjük ezt, nyilván nagyon sok rajongó van, aki egy ilyen E30 M3-ért nagyon-nagyon rajong, főleg egy ilyenért, ami majd azért 8500-ön fog ordítani, és elég szépen fog szólni, meg maga a látvány is, tehát ezekkel az alkatrészekkel, meg hogy korhű lesz, ugye nekem a Bastos-os dizájn a becsípődésem, úgyhogy ez az lesz telibe, és az azért majd úgy, mikor úgy megjelenik ott a... Piros-fehérben. Így van, piros-fehérben a gyári kinézetű, gyári felniken, minden kis részlet kívülről úgy néz ki, mint amikor kijött a gyárból, akkor azt gondolom, hogy sokakat érdekelhet ez a történet, és ezt meg is szeretném csinálni majd, mert nyilván ez az egésznek így a mozgatórugója, hogy akkor mozgassuk is meg az egész kocsit, hogyha készen van.
és ez ne az legyen, hogy konkrétan egy zárt teszt keretében megcsináljuk, és semmi nem lesz róla, se anyag, meg se nézők, jöhetnek majd nyugodtan ezt meg. Térjünk vissza a Kasznihoz, és akkor azt mondd meg, hogy mi lesz majd a következő lépcsőfok számunkra, hogy legközelebb, mikor majd forgatunk, akkor mit fogunk látni, vagy mit várhatunk? Hát most jelen pillanatban ugye így áll az autó, ebbe is már így rengeteg munkaóra van, de legközelebb, mikor találkozni fogunk, akkor már mindenféleképpen egy pár hónapon belül szeretném ezt az egész projektet úgy látni, hogy már benne van a motorváltó, karosszériája teljesen össze van építve, kábelkötek belefűzve, üzemanyagrendszer teljesen megcsinálva. Tehát egy ilyen 80%-os készültségre tervezem a következő találkozásunkat, mikor már az a sok szép alkatrész úgy benne lesz, és úgy kezd egyé válni az egész. Így is mutatós, én azt gondolom, de így csak a műszaki embereknek, vagy azoknak mutatós, akik ezeket a részleteket úgy tudják értékelni, de nyilván az embereknek a 90%, amikor ez úgy össze van rakva az utolsó kasznélem, és lent van a földön szépen, az az íra a pont. Záró kérdésként még itt mondtad ezt a kábelkötek kérdést. Azt tudjuk, hogy egy versenyautó építésénél az egyik legnehezebb sztori, meg programozás, meg stb. És tudjuk azt, hogy megvenni egy kábelköteget egy profi új írható komputerrel, az a könnyebbik út, de biztos nem ezt választottátok, és akarom, hogy mutasd meg azt, amit én már láttam. Igen. Az hát nagyon vicces, hogy... Ez gyakorlatilag egy 88-as eredeti pak. Nyilván már a lemezt azt már újra terveztük és újra gyártottuk, hogy sorozatgyártásnak meglegyen, de ez egy echte gyári BMW motorsportos vezérlő elektronika csomag rajta. Annyi kis okossággal, hogy ugye nyilván ez gyárilag Motronikkal ment, ami konkrétan a mai világban a Commodore 64 kb. Úgyhogy azzal már nem üzemeltetünk egy ilyen drága autót. Lehetne vele, de nem úgy működik, mint egy írható elektronikával, és itt inkább nem is a teljesítmény annyira, mert nem tudsz teljesítményben nagyon sokkal odébb ugrani, mert ugye kimondja a szabályzat, hogy a gyári gyújtásrendszerét kell használni az autónak, ugye nem rakhatsz rá hengerenkénti trafót meg ennyit, és innentől kezdve az elosztós gyújtással, vagy a rotoros gyújtással innentől kezdve a gyújtásod az azért eléggé hátra van kötve a kezed téren, de inkább a védelmi funkciók, mivel nagyon-nagyon ritkák már ezek a motorok is, tehát nem az van, hogy elszaladunk bontóba, veszünk egy alapot és elkezdjük reszelni a motort, hanem nagyon-nagyon ritka dolog már egy ilyen, ezért nyilván meg kell tenni érte mindent, hogy ez a lehető legtovább működjön, és ne az legyen a vége, hogy kikönyököl, vagy elolvad benne a dugattyú, vagy szétver mindent, mert akkor az nagyon-nagyon-nagyon fájni fog. És ennek lesz az, hogy gyakorlatilag ez úgy néz ki, mint egy eredeti, de mégis 2025-ben vagyunk, mert ugye, hogyha ebből leveszem itt ezt a kis dobozkát, akkor ott van benne. Ott van ott az írható komputer. Ott van ott az írható komputer, amit ez is megint egy ugyanolyan dolog volt, hogy nem olyan rég lettünk a partnerei ennek a cégnek, azért, mert ő gyárt ekkora motorvezérlőt, ami ebbe tökéletesen belefér, és ezért kezdtük el ezeket használni. És ugye, hogyha ezt így visszadugom rá ezt a kupakot, akkor konkrétan ez úgy bent a helyén, ez 100%-ig korhű az egész. Feri, elképesztő az a hozzáállás és az a profizmus, amivel ezt csináljátok, úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon szeretném megköszönni a saját nevünkben is, meg szerintem a nézők nevében is, hogy ezeket megosztottad velünk. Óriási kitartás, és nem újabb 10 évet kívánok, hanem pár hónapot az összeépítésre. Ez most már nem lesz, mert azért látjátok, hogy azért nem állunk annyira veszettül rosszul. Nyilván azért még nagyon-nagyon sok a munka, 95%-ban vagyunk meg körülbelül az alkatrészekkel, azért még van 5% ilyen olyan apróság, amit le kell tervezzünk, meg le kell gyártsunk még, de azért már a fő dolgokkal, meg a nagyon nagy munkaóra igényű dolgokkal azért megvagyunk, úgyhogy én azt gondolom, hogy szerintem egy ilyen 2-3 hónapon belül szerintem újra fogunk forgatni, és akkor lehetőleg már elég mutatós lesz a kis Nem is kell ennél jobb végszó. Jövünk tehát majd az E30 M3 építésének második fázisával innen a NISZ Motorsporttól.
pár hónapon belül, és Feri tervei szerint mozgásképes lesz az autó, és járni fog remélhetőleg idén őszre. Meglátjuk, hogy ez így van, ez sikerül-e. mindenféleképpen ez a terv, mert most lelassultunk egy kicsit, ettől állhattunk volna már jobban is. Idén csak nyilván hamarabb jött a szezonkezdet, mint kellett volna, így gyakorlatilag a maradék nagyon sok versenyautóval, amit üzemeltetünk, foglalkozni kellett, és ez sajnos most így egy 2-3 hónapja háttérbe szorult a projekt, de most újra lendületben vagyunk, és nyomni kell. Nyomjátok ezzel, mi pedig követjük, és köszönjük szépen a lehetőséget. Én is köszönöm szépen.